Fejeljünk. És még egyet. Azaz, most rúgjunk egyből, jó? Ja. Kezembe. Nagyon jó. Nagyon jó. Mondod, mint a mesében van. Nagyon jó. Meg messzebb. Apu, úgy mondtad az előbb, hogy nagyon jó, mint a mesében az egyik Igen. gonosz. Jó, még egy párat. És utána helyből most emeld föl. Kezembe emeld föl. Jöhet. Jó, kezeld le. Emeld föl. Azaz. Szuper. Lekezeljük. Fölemeljük. Lekezeljük. Fölemeljük. Nagyon jó. Még egyet. Jó, és most egyből jöhet. Azaz. Még egy párat. Nagyon jó. Még egy párat. Még egyet. Még hármat. 1, 2, 3. Most fejlünk még egy párat.